Vanessa, mióta szenved veseelégtelenségben? 3 vagy 4 éve. 2 hónappal a megérkezése után a veseelégtelensége egyre fájdalmasabb lett. Jó napot, Vanessa! Ideje sétálni egy kicsit. Nem tetted fel a kötést? Nem akarom viselni. Sajnálom, tudom, hogy nem kellemes, mert fáj, de fel Eléggé kell venni. irritál. Igen? Igen. Rendben, akkor előbb sétáljunk egy kicsit, és majd később felteszed. Hordanod kell, hogy a láb megszokhassa, mire végleges protézist kapsz. Rendben? Tulajdonképpen már volt rajtam. Tudsz mankóval járni? Azért jobb, ha a könnyebbik megoldást választod. Jól van. Megpróbáljuk? Igen. Mondtam már, használtam. Nagyon helyes. Gyere ide! Tartsd egyenesen a lábad, ha lehet. Tegnap beszéltem a fiúkkal a rehabilitációs osztályról, és azt mondták, hogy nem sokára hazamehetsz. Rendben. Előbb vagy utóbb csak megkapod azt a protézist is, amire szükséged van. Jó. Menjünk balra. Megpróbálunk végig sétálni a folyosón, ahogy a tegnap előtt. Próbáld a lábadat egyenesen tartani, hogy jobban mozoghasson a csípőd. Különben nehezen fogsz boldogulni a protézissel. Úgy, lassan, könnyedén. Ügyes vagy. Van egy kis akadály is, de nem számít. Ezt is meg kell tanulni. Ne feledkezz meg a jobb lábról.